A legsúlyosabb kórokozó. Járvány esetén a római birodalomban a latinok, a görögök és általában a többisten hívők a betegeket mindenféle hatástalan vagy kártékony gyógyszerrel ellátva, elkülönítve magukra hagyták. A zsidók és a keresztények, akik akkor még azonos csoportnak számítottak mind az idegenek szemében, mind a saját szempontjukból, a betegeknek nem adtak gyógyszert, viszont nem is különítették el. Etették, itatták, ápolták. A nem zsidók közül azok is meghaltak, akik fel tudtak volna épülni, a zsidók és a keresztények közül azonban, aki képes volt életben maradni, az meg is maradt. Minden egyes nagy járvány után a zsidók és a keresztények aránya alaposan megnőtt. Aránylag egyszerű a történelem, ha tudjuk, mi mozgatja. A zsidók és a keresztények a korszakban lehetséges legracionálisabb megoldást választották, a maguk részéről mindent megtettek a betegek ellátásáért, a többit rábízták az örökkévalóra. Nem döntöttek emberi szempontok szerint életről és halálról, úgy érezték, erre nincsenek feljogosítva, és sejtették, hogy az emberi mérlegelés támadható, mert elfogult. Néró császár bizonyára kihirdethette volna, hogy a zsidók okozták a járványt, és emiatt ki kell őket írtani. Termékeny ötlet, lettek is ebből hatalmas mészárlások a középkorban. De Néró megelégedett azzal, hogy a római piacon véletlenül kitört tűzvészt kente a zsidókra, akiken a keresztényeket is értette. Keresztre is feszítettek emiatt sok ezer zsidót, azt mondják, ekkor ölték meg Pétert is. A hagyomány később Nérót okolta, a tűzvészért pedig nem tartózkodott Rómában azon a héten. Ilyen a történelmi igazságszolgáltatás. Nérónak és a többi császárnak nem jutott eszébe, hogy a földközi tenger medencéjének kereskedelmét korlátozzon, ahol pontosan tudták, hogy a járvány emberről emberre terjed, és a hajókon szállított áruk is behozzák. Tisztában voltak vele, hogy a kereskedelem akadályozása nagyobb zavart okoz a birodalomban, mint egy még oly súlyos járvány, mellékesen pedig több emberéletet is követelne. A kereskedelmet még a zsidó háború sem zavarta meg 66 és 70 között, noha 2,5 millió zsidót mészároltak le e 4 év alatt. A megmaradt zsidók úgy kereskedtek tovább Rómával, mintha mi sem történt volna. Amit mi csinálunk, az a többisten hívő és a zsidó-keresztény eljárás keresztezése, és egyáltalán nem racionális. Beletörődtünk, hogy az általunk egyéb funkciók teljesítésére feljogosított politikusok döntsenek az életről és a halálról is, holott az ilyen döntés nem gazdasági jellegű, mert az élet mindenek felett áll. Kivéve a modern társadalmakban, ahol minden egyéb fontosabb, mint az egyes ember. Az egészségügyben járatos orvosok és ápolók lennének alkalmasak a megfelelő döntések meghozatalára, de miután nagy pénzekről van szó, és az egészségügyet mindenütt elhanyagolják, a beteg ki van szolgáltatva az összes többi szempontnak. Forradalom kellene, hogy az egyes ember életének szentségét ismét megerősítsék, amit az őskeresztények hirdettek és gyakoroltak, és amit a II. Világháború után a nyugati világban ismét feltaláltak. A bibliai 40 év elmúltán azonban minden előző tapasztalat elvész, és kezdődik újra az embertelen hülyeség uralgása. A század kórokozója az ember. Szofoklész írta, nincs az embernél szörnyűségesebb. Ez ugyanis az egyik lehetséges, szerintem a valódi értelme annak, amit magyarul úgy szoktak idézni, nincs az embernél csodálatosabb. Nekünk nincs erre egyetlen sokértelmű szavunk. Minden évszázadnak és évezrednek az ember a legsúlyosabb kórokozója. 40 év elég, hogy ezt a járványt is elfelejtsék, ahogyan nem felejtik el már 4-5 év múlva. Aztán az emberiség válságról válságra fog vergődni, amíg meg nem semmisíti magát. Félreértések elkerülése véget hozzá kell tennem, az emberi hülyeségnek, feledékenységnek, tanulási képtelenségnek lehet evolúciós haszna, különben másmilyen emberiség alakult volna ki, mint mi vagyunk. Lehet, hogy egy okosabb emberiség már kihalt volna. A természet nem okosságot vagy bölcsességet néz, maga ilyesmiről nem tudván. A természet nem válogat.
A természetnek nincsenek szempontjai. Az emberiség a természet része, és sem jobb, sem rosszabb nem képes lenni annál, mint amilyen. Ezzel kell beérnünk, bármennyire fáj is.